Utolsó fókuszpontunk, témakörünk, teljesítményvizsgálat. Alias Run-et-Rate. Run-et-Rate, igen. így van. De sokkal jobb, hogy teljesítményvizsgálat. Nem, a Run-et-Rate az jobb, az olyan szlengesebb. A szlengesebb, jobban ismerik az emberek, így van. Így van. Na hát ez se véletlenül került bele itt az újdonságok közé, ugyanis ez egy külön kis fejezetet kap. Újdonság, vagy pedig van benne változás? Újdonság és változás is, mert újdonságként azért újdonság, mert hogy nem volt eddig megfogalmazva, mint követelmény, tehát így hogy több szinten kell végezni, ez nem volt megfogalmazva, és meg hát az, hogy tulajdonképpen követelmény szinten sem volt ilyen részletesen leírva, ilyen mélységben, mint ahogy ide most leírták. Hát, hogy miről is szól, már elárultuk, ez a Run-et-Rate, de hogy itt általában egyébként megint csak az van, hogy sokan azt gondolják, hogy egyszer csinálunk egy Run-et-Rate-et, igazoljuk a vevőnek, hogy azt a kapacitást el tudjuk érni, amit megbeszéltünk, vagy leszerződtünk rá, és akkor hátradőlünk, aztán kész. Na most a német autóiparban megfigyelhető, a Volkswagen is ugyanígy van a követelmény, hogy több szinten kell ezeket megcsinálni. Tehát nem elég, hogyha a végén jövök rá, a projekt végén arra, SOP előtt, közvetlen, vagy nagyisten SOP után, hogy én nem is tudom azt a kapacitást elérni, amire leszerződtem. Ugye azért erre szoktunk példákat látni. Hát soha, mint volt projektvezető, sose. Így van, én is így termelésből jöttem, sose láttam ilyet. De hát azért mégiscsak van, ez is olyan, mint a változáskezelés, sose láttuk, de van. Na most ezt akarják ugye azzal megelőzni, hogy azt mondják itt a Mercedesnél is, meg ahogy a VW-nél is, hogy csináljuk ezt már több szinten inkább. Tehát kezdjük el egy kicsit korábban, elkezdeni vizsgálgatni, hogy hol tart a kapacitásunk, és akkor így szépen haladunk előre. Tehát mindig legyünk benne biztosak, hogy éppen hol tartunk. Most erre a követelmény az úgy szólna, hogy azt mondják, hogy SOP előtt, itt legalábbis a Mercedesnél, hogy SOP előtt legalább 8 héttel, tehát cirka 2 hónappal ugye SOP előtt, igazoljuk azt le, hogy tudunk egyszerre gyártani egy 4-től kötően 8 órán keresztül, tehát, hogy megy tényleg egyfolytában a gyártás, mert ugye el szokott gondot okozni, hogy legyártok én 50 darabot egyszerre, csak amikor azt gondolom, hogy működik a gyártásom, és akkor azt mondjuk, hogy na kezdjük el a gyártást úgy igazán szépen, akkor kiderül, hogy nem működik, ugye? Hát ez így, mert itt akadunk el, igen, mindig történik valami, és akkor itt ennek az lenne a lényege, hogy egy 4-től 8 óráig való gyártáson kipróbáljuk azt, hogy az akkori igényeknek megfelelően, ami ebben a fázisban van. Tehát van ugye a szép felfutási görbénk, és akkor a felfutási görbének azon része, ami éppen itt van 2 hónappal SOP előtt, hogy azt tudjuk-e teljesíteni. Így egyben. Nem állítjuk meg a gyártást, hanem akkor egyszerre gyártunk. Jó, ez az egyik. A másik, amiről meg kell győződnünk, az meg a szerződött kapacitásunk. Arra pedig azt mondja, és ezt én nagyon díjazom, hogy nem így fogalmazza meg, hogy ezt az SOP-ra kell igazolni. Mert miért is kellene nekem az SOP-ra a max kapacitásomat igazolni, amikor tudjuk azt, hogy az autógyárak mikor futtatják föl teljes mennyiségre a gyártásukat. Hát körülbelül, mit tudom én, Hát ugye azért az elején van egy nagy, amíg megtelítik a raktárat, de utána, mit tudom én, egy fél év azért... Körülbelül, igen. Na most nekem beszállítóként miért is kellene a maximum kapacitásomat leigazolni SOP-kor? Mert miért kell, hogy nekem mondjuk 2 gyártósorom legyen, ha most egy is elég az SOP-ra, ugye? Teljesen felesleges. És ezt szerencsére a Mercedesnél is így gondolják, úgyhogy azt mondják, hogy a maximum kapacitás elérése előtt 8 héttel kell leigazolni. Tehát van felfutási görbénk, ami azt mondja, hogy majd nem tudom én, most mondjuk azt, hogy 2026 márciusában van mondjuk a teljes felfutás, és akkor azt nekem 2026 januárjáig elég leigazolnom, hogy én annak tényleg meg tudok majd felelni. Holott lehet, hogy az SOP szeptemberben van. Előtte 25 szeptember. Nekem nem kell 25 szeptemberében ott lenni a teljes max kapának, hanem elég majd csak januárban. Ez azért, ez tényleg nagy könnyebbség, mert ugye alapvetően magát a sorokat a max kapacitásra tervezik, tehát matematikailag papíron azt tudja a gép, de nyilván az elején azt még abszolút nem tudjuk, de aztán utána addigra elér valószínűleg úgy, hogy az ilyen kis mikromegállásokat is kiszedtük a rendszerből. Így van. Meg ne feledkezzünk el az oktatott emberekről, képzett emberekről. Igen. Mert lehet, hogy SOP-kor nekem van egy műszaki emberem,
de lehet, hogy a Max kapához meg kell 3 műszaknyi ember, és azért nem mindegy, hogy őket mikor veszem föl, mikor képzem ki őket, és a többi. Tehát ezt lehet így jól tervezni. Na most itt viszont úgy kell megcsinálni már ezt a gyártást, hogy itt 2 napig kell gyártani, egy fuzamban, ami nyilván megint csak magától értetődik, hogyha nekem egy max kapacitást le kell igazolnom, akkor azért próbáljak meg egyfolytában gyártani, ahogy mondod, ilyen mikroállások, meg egyéb hibák nélkül. És ezt a 2 napot meg úgy számolják, hogy a Mercedes-Benz igényei alapján. Tehát nyilván megvan az, hogy az autógyárban éppen mennyi autót építenek a max kapacitással, és akkor azt kell nekünk leigazolni, hogy ezt a 2 teljes napnyi mennyiséget azt tudjuk egyszerre gyártani. Tehát így néz neki ez az úgynevezett performance test, vagy teljesítményvizsgálat. Ez lenne a követelmény. Illetve még azt is megemlítik, hogy a Mercedes az kérhet egyébként plusz teljesítményvizsgálatot korábbi fázisban. Tehát ezek a kötelezőek, tehát SOP előtt 8 héttel, meg a max kapacitás elérése előtt 8 héttel, de lehet, hogy a Mercedes azt mondja, hogy nem tudom én, most mondok valamit 6. érettségi szint előtt, vagy valamelyik próbagyártás előtt is csinálja egy teljesítménytesztet. Mert valamiért az fontos. És ezekre a ránétrétekre jellemzően jönnek emberek, jönnek a Mercedes? Jöhetnek, persze. Hát ez nyilván attól függ egyébként, hogy milyen kockázatos a projekt. Igen. Vagy hogy mennyire lényeges az elem, az a komponens. Igen, most ha van egy tök új gyárad, akkor jönni fognak. Akkor jönni fognak. Igen. Van egy új gyártósor, megint csak, most ha van egy bejáratott gyártósor, csak most egy új projektet csinálunk ugyanarra, nem valószínű, hogy ki fognak jönni. Tehát aminek van értelme, ez megint kockázatkezelés. Ez azért összefügg azzal, hogy van ugye ez a FAU-DRG módszertan, az érettségi szintek biztosítása, amelynek az elején csinálnak egy kockázatelemzést a beszállítókra a projektjükkel együtt. És az OEM. Az OEM, igen, és akkor az alapján nyilván ő már tudja azt, hogy ez egy nagyon kockázatos projekt, egy közepes vagy egy alacsony, és akkor ennek függvényében tudják ezeket a teljesítményteszteket is felügyelni. És allokálnak munkaerőt rá, mert sokszor ez szokott lenni a probléma, hogy írnak a Mercedesnek, de nem jön a válasz. Úgyhogy. És még talán annyit a teljesítményteszthez, hogy itt nagyon most fókuszáltunk a kapacitásra, de azért ne felejtsük el, hogy itt ezekkel párhuzamosan folyamatosan a minőséget is vizsgáljuk. Tehát nem úgy teljesítünk kapacitást, hogy egyébként meg nem tudom én 50% selejtel gyártunk. Igen, de azt gondolom, hogy erős ellenőrzési pontok vannak beépítve, tehát ez normális, hogy nem, tehát hogy a minőség az a minimum. Az megvan, az a minimum, igen, persze. Igen, és akkor amellé még igazoljuk a kapacitásunkat is. Pontosan. Jó, akkor beszéltünk 4 fontos témáról, ugye változáskezelés, field failure analysis, műszaki megfelelés és kiberbiztonság, illetve teljesítményvizsgálat. Összefoglalva, tudsz-e valami jó zárszót? Összefoglalva? Hát Mercedes, mint prémium minőséget kell a beszállítóknak produkálni, ezekkel a dolgok, most kiemeltünk 4 témakört, de lehetett volna egyébként 10 vagy 100-at is kiemelni, hogy változások nyomon követése nagyon fontos, illetve ahogy beszéltük, ezeknek a bejelentése, hibák kezelésével kapcsolatban, ugye field failure-ök, az annyira lesz jó, amennyire egyébként alapvetően a dokumentációk is jók hozzá, illetve a rendszerünk amennyire jó hozzá, valamint a műszaki megfelelés kapcsán talán annyit mondanék, hogy az nem egy külön projekt, hanem az egy irányítási rendszer, az egy működésrend, azt követni kell, és akkor minden jó lesz utána. Nagyon jó. Akkor azt gondolom, hogy köszönjük, remélem tetszett, remélem informatív volt, tartsatok velünk máskor is. Köszönöm szépen, hogy eljöttél. Köszönjük szépen.